Mai nap ilyen bigyó játékkal fogunk játszani. Leesek a francba. Még nem tudom, hogy hívnak. Bocs, hogy kimondom, mint a 23. szint. Valert! Én csak a 20-on vagyok. Ó, nem baj. Megvárlak, csak itt felmászok gyorsan itt a valaminél. Vigi, de hogy mentél ezen fel? Nézd! Ezen a 20. szinten. Hát úgy, hogy ott van, hogy tudod, hogy van ilyen mászós. És ott van, hogy Várj meg, várj. és Slim Dovn. Jó, meg a várjál. Hallod, van egy olyan 21. barátom, szint. azért van egy olyan barátom, akit úgy hívnak, hogy anya. Van egy olyan és nem magyar, meg nem angol, hanem ilyen epatupatápon. Muito pegou. Megvársz, 22. szinten vagyok. Ja igen, itt a 25-ösnél megvárlak. Látlak. Én nem látlak. Mindjárt ott vagy, ahol én. Én nem látlak. Én látlak. Én látom a nevedet, hogy Jasmine. Látom a neved. Itt ugrálok. Na jó, ezt készítem, névebe jó játszani. Megvárlak. Na, végül. Jó! Rick! A végén meg levert. Oh. Megvárlak a 28-asnál. Meg... Lázmesz! Mondhatok valamit? Várjál, respawnoltam. Mondhatok valamit? Aha. Szóval reggel itt jött a mentőautó, a kutyám 3-szor vonnyított, az utolsó vonnyítása meg az volt, hogy mit kell itt csinálni? Megvan! Mit? Mi a szart csinálsz? Én felmásztam. De hogy? Hol? Hát valahogy így lőttem. És Megvan. meg leesek, nézni. Ja. Közben én eszem itt a zémet. Bulldog krembenedetől. Majdnem. Lejjebb lövök. Várjál, leugrok. Mindig leesek. Akkor Dikard. itt felmászok. Várjál, akarok. De nem áll, várjál, itt van nolnap. És ha ide lövök egyet a sarkába. De itt nem lehet felmenni. Csak itt. És Baszki. még nem lehet végig menni. Várj, van 2000 IQ-m. Még sincs 2000 IQ-m. Várjál. Igen, belőttem ide a sarokba. Megvan, hogy kell. Hogy? Ott van egy zöld X, és oda lőttem. Ja. 30 szintnél megvárlak.
Ez volt az egyik kedvencem, ez. Ui. Én csak akkor szoktam ezzel játszani, amikor unatkozom. Hát de most nem unatkozunk, hanem izélünk. Videó. Ez annyira jó. Én meg csak akkor szoktam ezzel Mi a szar? játszani, amikor meg videózol. Srácok, nem beírok felmenni. Srácok, én felbírtam menni. Az a nyelv. Ó, kaptam egy tőernyőt. Megvár. 34-nél megvárlak szerintem. Igen, itt megvárlak. Várjál. Ne. Elvesztetted? Ui, Ez mi volt? Ez mi volt? Elfelejtettem felvenni az átvernyőmet, he? Várjál. Viki! Abba hagyta a videót. Nem. Azt hittem meg. Hogy kell ebből Mi a kilépni szart nyomtam ebből el a itt? szaros izéből? Hogy ez az. Várjál, Viki, valami. Várjál, itt vagyok, várjál. Ja, hogy így. Losse, várj meg. Mert én beléptem a... Na, megint beléptem valami szarba. Várj meg! Itt megvárlak. Várjál. Ui. Ide már! Ui. Várjál, közben veszem a sárga dinnyűmet. Ne! Várjál, már leestem! Leestem és elfelejtettem a 35-ös. Várjál, elfelejtettem a 35-ös. Én addig itt Várj meg! körbe megyek Légy el. szíves, várj meg! You spin me right round. Ui. Várj már meg! Jó, akkor én ezen. Mondjuk ez könnyűnek tűnik. You spin me right round, baby, right round. Rock me right round. You spin me right round, Srácok, baby, prók right vagyunk. round. Most már prók vagyunk. Oj. Ezekhez nem szabad hozzányúlni. Várj meg! Gyere! Jó. Én is felugrok. Várj meg! Jó. Ui. Várj! Itt megvárlak. Azt hittem, hogy itt Mi van? izélni fogunk. 41. Várjál. Ez milyen rövid? Na. Ez milyen rövid volt? Te mi a szar? Mi az? Várjál. Várjál. Megvárlak. Már megint behagytam valami szarba. Jó, várjál, respawnolok, várjál. Meg vagy? Jó, várjál. Ugord át. Várj meg! Várj meg! Megvárlak, eszem a sárga dinnyémet. Ó, de jó neked. Nekem meg anyám rendelt egy kakibarás ruhát, amit imádok, és nem temús. Várjál. Finom. De már ezt élmész dinnyét, én igen, és nagyon finom. Jaj! Szegény karakterem.
Nem bírok felállni, na végre. Nem kell ide kötni. Oh. És itt 100-ig megy? Igen. Vagy meddig? Kivisszük. 47. Azt Ui. hittem leesek. 49-nél megvárlak. Ja, már itt vagy, az jó. Búj. Jó! Jó, azt hittem meghalok. Ne, baszki! Jó. 6, 7. De mi a szar? Mi az? Igen, nem Nekem ez nézett. ment. Viki, Arra cheatelt. nem szabad rálépni. Inkább ugorjál, amikor Ugorj. Ügyes. Ugorj. Ügyes. Nem ugortál? De ugortam. Te fel vagy már öltözve, én igen. Nekem egy pólóm van, meg egy... Bubi. Én meg csak egy egybe ruhába vagyok. Ne estem! Várj meg, légy! Várjál, hogy vigyem már ki. Mi a szar? Valamit elrontottam. Várjál. De mondom, hogy várj már meg! Várj meg! Ja, jó, itt megvárlak az 55-nél. Megvárlak. Egy törnyű. Ez mi? Ne! Hülye! Respawn. Nekem sikerült. De ez tényleg ilyen. Haj, ejtőernyő. Nekem sikerült. Jó, ez a legjobb rész. Tényleg. Mondom. Alig várom a 6-7-t. Te is. A 6-7 szint. Megvársz. De mi szar? Igen. Most. Várjál még egyszer. Tolni kell. Jó. Na minek kell tolni? Á, baszki! Ja. Nekem már csak 7 szint kell, és megvan a 6-7. Várj meg! Nézlek téged. Olyan jó ez a ruha, imádom. Kurva! Már megint. Srácok, bocsi, hogyha csúnyán beszélek. Maradj rajta, maradj rajta. Aztán... Jó, Istenem! Mi? Ui! Au! A seggem. Ui! Ez a 60. szín. Ja, 61. Ne! Jaj, ez olyan jó. Megvársz, Csipi. Ó, mi a szar? Itt
Ezt fel kell kapni a kötelet? Aha, Megvársz, igen. mert én itt még itten guberálok. Új! De ez hogy? Igen. Lestem. De mi? Szerintem értem. Szerintem vagy feljebb kell már. Igen, feljebb kell mászni. Én majdnem a legtetejére másztam fel. Eltörnyű. Rik. Tiget. Respawn. Na ide. Kell egy kötél. Fogja már meg. Öreg anyám, fogd meg. Meg kiváglak. És ide kell egy kötél. Új! Nekem sikerült. De... Idegbeteg leszek. Úristen! Hú, de jó. Várj Megvárlak. meg! Megvárlak, de te hol vagy? 63. Én 65. A kurva anyja. Lassan 6, 7. Viki! Igen? Várj Én meg! nem állok. Ne! Én állok. Én nem megyek, én állok. Ameddig te ízélsz, addig én állok. Bírok-e motolni? Nem áll. Ameddig te jössz, én valamit... Yeah! Várjál! Viki, gyere! Jó, várjál! Várjál! Itt állj meg! Leestem! Igen? Együtt megyünk és 3, 2, 1. Szíkszem! Viki, ne, gyere vissza! És 3, 2, 1. 6, 7! Mi a szar? Ja. Ne. Várj meg, léci! Megvár... Nem. Várj meg, Csipi! Nem már. Megvársz. Mi? Meg kell nyomni a gombot. Meg! Ja? Azt hittem, hogy ez izé. Ah!
Várj meg! 75. 6, 7, no. 76. 7, 6. 7, 7. Srácok, ma nem vagyok jó moodba. Srácok, én megvárom a legjobb best friendemet. Thank you. Akkor lövök ide. Addig. Nem. Nem fogok, anya. Fú, Jaj, felidegesít. megvárlak. Felidegesít. Megvárlak a 83-nál. Megvárlak a 83-nál. Várjál. Oké. Várok. Nézem, hogy mit csinálsz. Látom, mit csinálsz. Látlak. Látsz engem, ott ugrálok. Meg vagy. Azt hiszem nem vetted föl. Megint beléptem ebbe a szarba. Várjál! Várj meg! Azt a kur... Istenem. Ez hogy? Azt a kurva. Hol vagy? Te tudod, hogy? Én a 87. szinten járok. De nem az, hogy? Okosan és ügyesen. Akkor... Hú, ez egy nagy kibaszás. Komolyan mondom, feladom, nem érdekel, feladom. Akkor nem lesz el a videómba. Ennyi. Vétele. De mi a szar? Bang, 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 bang. Ügyesen és Please don't waste my time. Nido Tover. Viki, de miért nem viszem ezt ki? Mi? Most ezt kiviszem. Feladtam. Azt a hülyét nem tudom megcsinálni. Akkor próbáld újra. Hülye! Csinálsz nekem még egy kakaót? Thank you. Na miért szeretek kakaót inni? Attól meg jó Azt már vécére kell kivittem. menned. Attól meg jó vécére kell menned. Nem, már ez a második kakaó, amit kiszok. Ami miután... Én OSMR.
Én most lefele megyek, mert már kivittem. És újra ki fogom vinni. Vakom. Jó? Buah. Én most újra kezdtem, mert újra ki akarom vinni. De ugye jó alsmar. És a butter a legjobb az egészben. Butter az a legjobb. Meg a Nido. Igen, meg a Nido. Meg a Izzy az lilába, az a Duckling. Az a legjobb. Na jó. Köszönjük srácok, hogy néztétek, majd ebből lesz még part. Ebből majd lesz egy kis part 2, de remélem, hogy tetszett a videó. Na puszi!